Sziasztok, srácok! Raúl. Ez lesz a part 5. Ja, ez a part 4, igen. Elfelejtettem már. Annyi volt. Nekem tetszik ez a Shelly skin. Piu, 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 piu. Na gyere! Szerintétek jó ez a karakter? Na most beszélj! Hangosabban egy kicsikét. Hangosabban és közelebb a telefonhoz. Jó, ez a mivel most vagyok. Na mehetünk? Nem. Már? Mélenek is babakok. Na mindegy. Remélem megnyerjük. Remélem is. Na. Ó, tényleg ez közelre támad. Aj. Jó. Elfelejtettem, hogy közelre támadós, és úgy haltam meg. Mindenki úgy jöttem messze támadó. Ezt komolyan lehoztuk. Vérgin! Vagy ne? Inkább ne. Anya, ne beszélj, már csúnyán megy a videó. Ó, de jó lesz máma. Telefonálom. Írjátok le majd kommentben, hogy szerintetek mit volt? És alig lehet hallani. Mi az? Alig lehet hallani, Raúl, közelebb menj a telefonhoz. Abba a fekete pöttybe magyarázzál. Abba a fekete pöttybe beszéljél. Jó. Most már kicsit jobban lehet hallani. Ugye nem? Mi? Aj, gyerünk, Raúl. Tényleg player-génezni kellett volna. Hol? Vagy nem tudom, szombaton elmegyünk, anya. Akkor megígérted, amit mondtad. Nem az, megígérted, amit mondtál a bonyba. Ugye? Megígérted, amit mondtál a bonyba. Jó, és mikor? Mikor mondtad? Már hanyadik napon? Nem tudom már. Három meccset le kéne hozni egyébként. Na szóval. Mikor lesz kész a pizza? Pizza mikor lesz kész? Azt hittem már én öltem meg. Jó, sima volt. Gyerünk, Raúl! Szia, ez az árnyi. Nem akarok csúnyán beszélni.
Már csak kezdős videó vagyok. Hát ezt jól elrontottam. Rontottál. Nem találtam el. Egy meccs, ha megnyerjük akkor. Amúgy ilyen kicske kerek pizzákat csinálunk. Úgy rászórtam a sajtot, mint a videós. Várjál, írjak. Mindjárt. Na, inkább nem rakok. Mi? Majd mindjárt jövök, srácok. Addig beszéljél, Raúl. Ja. Ja. Hol? Azt mondom, hogy Na, mehetünk. Várjál, leraklak egy percre, jó? Mindjárt visszahívlak. Valami nagyon rossz. Jó. Halló? Itten vagyok, csak rosszul hallottalak. Ja. Na most már Rómá is lehet hallani. Mi? Most már jól lehet hallani. Gyere, Raúl. Jövök csak Mit csinálsz? Gyere már, mert mindjárt meghalunk. Jövök csak öltözött, fürtök. Ja. Akkor még nem raksz le? Hát leraklak. Akkor szóljál. Jó. Akkor te addig beszélgess. Jó. Velük, és akkor utána meg hívlak. Nem soká, jó? Oké. Na cső. Na, sziasztok, srácok! Majd lehet, hogy fogok majd még jönni ebben a videóban. Na, sziasztok! Mennyi volt ez mi? Nem. Na ki? Anya, gyere már, hív a Kira. Anya! Hív a Kira! Ide jössz! Elő, kész és már jöttem. Jó, hol vagy? Hát, szíved esett a kezem, nem tudom, hogy ez ilyen szagú, csoki szagú, nem tudom. Csőró, majd találkozunk. Írjátok meg kommentben, hogy majd milyen pályát menjünk. A legtöbbször majd olyat megyek. Jövök egy ilyen. Fú, ez nem komoly. Mindig engem csúfolnak. Pár emberek, ami soha sincsen még 30-as karakterem. Soha sincsen. Ott van, nincs valaki a szemedbe. Ezzel jöttem be, azt hittem, hogy másra. Ó, 4 élete volt a Jessie-nek. Ugrál. Maradj ott! Jó, az sima volt. Csövi. Mindjárt visszajött. Azaz megvan. Na. Gyerünk. Jó. Azaz. Na.
nem mindjárt tudom. Majd a telefon. Nem bírom, de rossz a de nem jó, mert játékban vagyok pont én is. Hozd majd, anya, nem bírom. Kérlek. Nem bírok máson beszélni. Ő elegebb. Mondom, bejelentkezek a félrekomba, szárommal. Kiír valami. Nem lesz elvenni. Nem már. Ennyire leütötték. Semmi. Szerintétek legyen ennyi ennek a videónak most. Vonatkozok és jó. Akkor még lemegyünk 20-ig, azt akkor már ége. Videó. Ó, ezt nem hiszem el, még írni se lehet. Nagyon jó. Anya, mikor lesz kész a pizza? Anya, mikor lesz kész? Akkor adjál meg. Song. Tutorial. Wing. Már meg kell. Konyolc 2. Kis pizzát. Ne! Figyelj! Ó, hát robban a ultim. Szóval. Ezt meg lehet tenni, és olyan finom, hallottam már videóról, olyan finom, hogy a Raúl nem bírja megölni. Na jó van. Szerintem ennyi legyen ennek a videónak. Na megyek. Sziasztok, srácok!